dél-amerikai utunk második felében a Föld egyik legszárazabb területére látogattunk el, ahol mindig süt a nap, de közben rettentő hideg tud lenni, ahol olyan kietlen a táj, hogy egyenesen a Marson érezheti magát az ember, és ahol 4-5 ezer méter tengerszint feletti magasságra lehet felautózni úgy, hogy közben a világ legmagasabb vulkánjaira van kilátás. Ez az Atacama-sivatag, a kősivatagok iskola példája és a magashegyi vulkánok hazája. Patagónia után most ide kalauzolunk el titeket, és megmutatjuk, milyen természeti látnivalók várnak az emberre Chile sivatagos oldalán. Az Észak-Chilében található Atacama felfedezéséhez San Pedro de Atacama városát választottuk bázisvárosunknak, ahonnan egynapos autós kirándulásokkal jártuk körbe a környező sivatagot. Először a város nyugati határában fekvő tipikus kősivatagi területeket látogattuk meg, melynek főállomása a Valle de la Luna volt. Bár ez a név tükörfordításban holdvölgyet jelent, a Valle de la Luna látványvilága leginkább a marsi tájakra hasonlít, sehol egy növény, mindenhol csak a kopárvörös és szürke szál között látható, helyenként fomokkal fedve. Olyannyira marsbéli ez a táj, hogy még a NASA is rendszeresen teszteli itt a marsjáró robotjait. Állítólag azért nevezték el mégiscsak a Holdról ezt a völgyet, mert innen lehet a legszebb teliholdat látni a Földről, ami akár igaz is lehet tekintve, hogy az év nagy részében egyetlen felhő sem látszik az égen. Ez a marsi táj jól szemlélteti, hogy miért tartozik az Atacama-sivatag a kősivatagok közé. Bár a legtöbben a sivatag szó hallatán egy homokbuckás vidéket látnak maguk előtt, valójában viszont a homoksivatag csak egy fajtája a sivatagoknak. Definíció szerint ugyanis sivatagnak nevezhető minden olyan terület, ahol az éves csapadék mennyisége nem haladja meg a 250 mm-t, és a vízháztartás jellemzően veszteséges. Az Atacama-sivatag a maga 15 mm-es átlagos csapadék mennyiségével a Föld egyik legszárazabb területe, sőt egyes részeire még 1 mm csapadék se feltétlenül jut minden évben. A második nap délfelé hagytuk el San Pedro de Atacama városát, hogy meglátogassuk az Atacama hatalmas területekre kiterjedő sósíkságát. Na de hogy mi is pontosan egy sósíkság? Az extrém száraz klíma ellenére időnként azért van némi csapadék a sivatagban is, főleg a közeli magasabb hegyekben, ahonnan lejut a víz az Atacamába is. A nagy szárazság és az erős evaporáció miatt a felszínen lévő víz folyamatosan párolog, a vízben oldott ásványi anyagok viszont visszamaradnak, relatíve feldúsulnak, majd különböző sók formájában kicsapódnak. Ez a folyamat napjainkban is aktívan zajlik, aminek hatására a sósíkságok felszínét sok kilométeren keresztül fehér és szürke színű, rücskös sókőzetek fedik, és az évmilliók alatt, amióta az Atacama területe elsivatagosodott, több száz méter vastagságban rakódtak le és temetődtek be a felszín alá ezek a sókőzetek. A sósíkságon 2 fő megállónk volt, mindkettő sekély tavacskák mellett. Az ezekhez hasonló tavak környezetében extrém sótűrő növényekből és állatokból álló különleges ökoszisztéma alakul ki, melynek egyik fő részét képzik a flamingók is. Az első megállónál magába a sósíkságba is be lehetett sétálni, ahol minden lépésnél fehér gipszkristályok recsegtek a lábunk alatt, a háttérben pedig a magas Andok vulkánjaira lehetett rálátni. A második megállónál mi magunk is megmártózhattunk az egyik tavacskában, és együtt húzhattunk a tó szélén sétálgató flamingókkal. Mivel az egész ökoszisztéma elég érzékeny a tó tisztaságára, a fürdés során nem volt szabad használni naptejet, ezért szinte senki nem maradt túl sokáig a magas UV-sugárzásra való tekintettel, de így is ki lehetett próbálni, milyen érzés lebegni a vízen, amikor annyira sós a víz, hogy a felhajtóerő fenntartja az embert a vízen. Ha már az előbb szóba kerültek a vulkánok, kősivatagi mi volt amellett az Atacama-sivatag arról is híres, hogy több magashegyi vulkánnak is otthont ad.
Sőt, az Atacama keleti határában húzódó vulkáni komplexumhoz tartozik a Föld legmagasabb vulkánja, a 6893 méter magas Ojos del Salado is, aminek tetején egyébként pár éve még magyar kutatók folytattak klímakutatásokat. Ez a vulkáni komplexum ugyan szigorúan véve már a Magas-Andok része, de még itt is extrém száraz a klíma. Míg az Atacama átlagmagassága csak 2300 méter köré tehető, addig a vulkánok gyakran 5000 méter felé emelkednek, illetve többjük a 6000 méter feletti magasságot is meghaladja. Az Atacama vulkánjait legkönnyebben San Pedro de Atacama városától északra indulva látogathatjuk meg. A harmadik nap reggelén tehát errefelé vettük az irányt, végső úti célunk pedig a várostól 100 kilométerre lévő Tátió gejzírmező volt. Az út elképesztően rossz minőségű volt, szóval csak nagyon lassan tudtunk haladni, de közben legalább lehetett csodálni a tájat. Amikor végül megérkeztünk a Tátió látogatóközpont parkolójába, és kiszálltunk jegyet venni, hirtelen megcsapott minket a magassági levegő hatása, pár óra leforgása alatt ugyanis közel 2000 méter magasságot autóztunk fel a kiindulási pontunkhoz képest. Ezzel a 4320 méteres magasságával a Tátió a világ legmagasabban fekvő gejzírmezője, de a több mint 80 aktív gejzírjével egyben a világ harmadik legnagyobb, a Föld déli féltekének pedig legnagyobb gejzírmezője is. A gejzírek amúgy ritka képződmények a Földön, mert kialakulásukhoz és tartós működésükhöz aránylag speciális feltételek együttes teljesülése szükséges, ezek közül a feltételek közül pedig az egyik a hőforrás jelenléte, ami forrásra készteti a felszín alatti repedésrendszerben jelenlévő vizet. Ez a hőforrás esetünkben a közeli vulkánokhoz kapcsolódó magmás képződmények melege, ami felhevíti a vizet, és amikor a vízoszlop teteje is felforr, gőz keletkezik és robbanásszerű kitörés formájában távozik a repedésrendszerből a felszín felé. Külön érdekessége a Tátió gejzírmezőnek, hogy 4320 méter tengerszint feletti magasságon már 85 fokon forr a víz, vagyis alacsonyabb hőhatás mellett is megindul a gejzírműködés. A legtöbb gejzír csak néhány 10 cm magasságig lövel ki vizet és gőzt, de a nagyobbak elérhetik akár a 6 méter magasságot is. A gejzírmező fő aktivitása reggel 6 és 8 közé esik, ekkor a leglátványosabbak a kitörések, de hogy ne kelljen sötétben vezetni, és hogy elkerüljük a tömeget, mi végül dél körülre időzítettük a látogatásunkat. Ilyenkor a legtöbb gejzír csak bugyog és gőzölög, a nagyobb kitörések ritkák, de cserébe szinte teljesen egyedül voltunk a parkban. Vagyis nem teljesen egyedül, hanem a helyi állatvilággal osztozkodtunk, az állatok ugyanis teljesen szabadon jártak, keltek a gejzírek között. Ezek az állatok egyébként a tevefélék csoportjába tartozó vikunyák, amiket mi ugyan szemre nem igazán tudtunk megkülönböztetni a szintén errefelé élő guanakóktól, de tudni lehet, hogy ilyen tengerszint feletti magasságban már csak a vikunyák fordulnak elő. Visszafelé megálltunk egy kilátópontnál, ahonnan egy egész oázis be lehetett látni, ahol vikunyák és flamingók százai hűsöltek és kutattak élelem után. Ez a virágzó ökoszisztéma egy folyó mentén húzódó vizenyős területen alakult ki, melynek vize egy közeli 5884 méter magasságú vulkán oldalában ered. Ennek a zöldellő oázisnak a látványa az egyik legérdekesebb része volt számomra az Atacamának, ami egyben gyönyörű lezárása is volt a 3 napos sivatagi bejárásunknak.